Szexmeló gyorstalpaló, amit tudnod kellene a fizetős szexről, de sosem merted megkérdezni. Üdvözlöm a nézőket! Ez a kisfilm egy bevezető lecke a szexmunka világába, gyakorlati útmutató, de nem ahhoz, hogy az ember nekilásson a prostitúciónak, hanem hogy értelmes véleményt alkosson róla, és embermódra tudjon viselkedni, ha ne adj Isten pénzért szexelő emberek közelébe fújja a szél. Vágjunk is bele! Magyarországon körülbelül 10 000 szexmunkás dolgozik, azokat nevezzük így, akik saját elhatározásukból keresik a megélhetésüket szexuális szolgáltatásokból. Nagyon különbözőek a körülményeik. Ami közös bennük, hogy mindannyiukat nagyon erős társadalmi stigma sújtja. A magyar prostitúciós törvény katasztrofális, jóformán csak arra való, hogy okot adjon a szexmunkások üldözésére, de a rendőrség még ennek a korlátozásait sem tartja be. Agyba főbe bírságolják a szexmunkásokat, jogtalanul zárják őket előzetesbe, de nem ritka a rendőrök által elkövetett nemi erőszak sem. Pedig az összes ilyen zaklatás, üldözés, kirekesztés nem valamiféle természeti törvény eredménye. Megfelelő törvényi szabályozással, a rendőrök módszeres képzésével, az áldozatvédelem fejlesztésével és a szociális rendszerek felélesztésével nem csak a szexmunkások emberi jogainak szerezhetnénk érvényt, hanem a nemi erőszak vagy gyermekbántalmazás áldozatain is ugyanezzel a lendülettel lehetne segíteni. Lássuk tehát, kik azok, milyen körülmények közül jönnek, hogyan dolgoznak, akik szexmunkából élnek ma Magyarországon. A szexmunka nagyon rétegzett terület, ahogyan bármilyen szolgáltatás. Az ember béreit, munkakörülményeit erősen meghatározza az, hogy milyen társadalmi háttérrel bír, honnan jön, mennyit tud befektetni az üzlet felfuttatásába és fenntartásába, de az is, hogy mennyire sürgősen van szüksége pénzre. Az utcán dolgozók akár napi 10-12 órákat is melózhatnak, tűzőnapon és hóban, fagyban is. Ők vannak kitéve a legtöbb erőszaknak és veszélynek. A hatósági zaklatások javarésze őket éri. 5 egy francia, 7 egy szex és 8 egy komplett. Ha a BMW-s áll meg, akkor ott egy kicsit lejjebb megyünk, akkor már 4 a francia, 6 egy szex és 7 egy komplett, mert akkor ő már nem fog elvinni minket ugyanabban az árban, mint a trabantos úriember. Minél gazdagabb, nagyobb autóval áll meg, annál kevesebb pénzt akar adni. Ha jön egy trabanttal, az biztos, hogy 20 000-et kitesz neked egy óra hosszára, és nem kér érte szinte semmit. De ha megérkezik a nagy Mercis vagy BMW-s aktakukac, aki öltönyben megy, 3000 forint gumi nélküli francia, jó vagy nem jó? Ha nem jó, akkor csukd be az ajtómat. A lakáson dolgozók adják a hazai szexmunkások zömét. Őket internetes hirdetésekben, gyűjtőoldalakon és saját weblapokon, szexpartnerkeresőkön találják meg a kuncsaftok. 2017 nyarán a budapesti lakáson dolgozók átlagárai egy órára 15 és 20 000 forint között mozogtak. Vidéki nagyvárosokban, így például Pécset vagy Debrecenben 8 000 forint volt egy fél óra, 12 000 egy óra, legalábbis erről számolnak be rendszeresen szexet vásárló férfiak. Persze a határ a csillagos ég, ezek csak a szexpiaci középárak. Azért a lakáson dolgozók többsége nem keresi magát milliómossá. Ennél jóval többet keresnek az eszkortok, akik jellemzően tehetősebb, sokszor kifejezetten külföldi átutazó közönségre specializálódnak, vagy éppen hazai üzletemberekre és politikusokra utaznak. Az árak nagyon változatosak. TV-képernyőt megjárt celebek sok százezrekért randizhatnak, de van, aki már 30 rugóért is találkozik. Az átutazókat célzó, jellemzően szállodákban vagy más külső helyszínen találkozó eszkortok között 2017 nyarán a 160 eurós, nagyjából 50 000 forintos órabér átlagosnak számított. Ők másfajta szolgáltatást nyújtanak. Az eszkort szó egészen pontosan társaságot jelent. A szolgáltatásai közé oda tartozhat egy közös vacsora elköltése, vagy más nyilvános program is. Rajtuk kívül vannak még a klasszikus támogatót kereső sugar babyk és sugar boyok. Komoly botrány kerekedett abból, hogy egy ilyen tematikus keresőoldalt, a puncs.hu-t részben közpénzből készítették. Az Index újságírója Előtt Fruzsina kiderítette, hogy az oldalt üzemeltető cég egyik tulajdonosa a Dating Central Europe Zrt., az pedig egy kockázati tőkealapon keresztül Hernádi Zsolt MOL vezéré. A Grand tőkealap 2013-ban 4,3 milliárd forint uniós pénzt kapott az új Széchenyi kockázati tőkeprogramból. És ennek a támogatásnak egy részét a puncsba fektette. Még szerencse, hogy ha már a szexmunkások jogainak védelmére egy fillérje sincs az államnak, azért a kerítést meg tudják spendírozni. Az oldalon számos hirdetés hívja fel a figyelmet arra, hogy ha elég csinos a fiatal jelölt, akár a tandíját is kifizettetheti egy tehetősebb sugar daddyvel, hiszen a hazai felsőoktatásból már úgyis kivonták a pénzt, így mindenképpen szükség lesz szponzorra.
A cukibabák mellett szexmunkásnak számít még a pornószínész, a striptease táncos, az erotikus masszőr és a webkamera modell is. Van átjárás persze a kategóriák között, de nem csak a szexpiacon belül. A szórakoztatóipar más szegmensei, de a személyi gondozás és a háztartásvezetés között is. Külföldön főleg ezeket tudja elvállalni valaki, aki nem beszéli a helyi nyelvet. Tud takarítani, ápolni, babysittelni, meg szexelni. Magyarországról is sokan indulnak nyugatra, hogy ugyanazzal a munkával sokszorosát keressék meg, mint itthon. Sok nyugat-európai országban egyáltalán nem olyan ellenséges velük a rendőrség, mint mi nálunk. A szexmunkások azonban ezt nehezen hiszik el. Ha nem beszélik a helyi nyelvet, és nincsenek összeköttetéseik, társas kapcsolataik, akkor különösen ki vannak szolgáltatva a futtatóknak és a bántalmazóknak. A nemzetközi emberi jogvédő szaktekintély, a holland Marianne Wiers szerint éppen az otthonról hozott tapasztalatok akadályozzák meg azt, hogy segítséget merjenek kérni. I think the stigma on sex work, the idea, you're a sex worker, you're a prostitute, who the hell do you think will believe you? That is one of the big obstacles to actually or to effectively address trafficking. A pénzért szexelők jelentős része nem szeretné ezt a munkát végezni, de nincsen más választása. Mint ez a fiatalasszony, aki roma származása miatt nem kap rendes állást, amiből magát és a gyermekét eltarthatná. Ahhoz képest, hogy prostituáltként dolgozom, tisztességesen fizetem, amit kell, tisztességesen megyek. Életemben soha nem volt egy lopásom. Meg lehet nézni, jó, volt szabálysértésem, millió egy, emiatt soha nem loptam sehol, se az úton, se sehol. Mindig mindent időbe befizetek, a csekket is, ha van pénzem, és megbüntet. Mindig soha nem voltam, de amikor elmegyek egy munkahelyre, rám nézek, és cigány, de nem kell, inkább nem, mert aztán majd ellop valamit, és akkor jönnek az előítéletek, amiket meg kell szokni. A nők eleve hátrányokkal indulnak a munkaerőpiacon, különösen ha romák, ha vidékiek, ha aluliskolázottak. A gazdasági visszaesések idején ők veszítik el elsőként az állásaikat, kevésbé bíznak bennünk, a munkáltatók. De nem csak ők végeznek szexmunkát. A Szexmunkások Érdekvédelmi Egyesületek 2017 tavaszán végzett felmérésében a válaszadók 12,5%-a mondta magát férfinak, és őket is éri diszkrimináció. Dávid például állami gondoskodásban nőtt fel, roma. Ezek tetejébe azonban úgy találja, mégis a szexuális orientációja miatt éri a legtöbb hátrány. Mikor elmegyek egy állásinterjúra és kiderül, hogy meleg vagyok, akkor már egyből sajnos nem. Nagyon elutasítanak, nem csak engem, a többieket is, és ez véget nagyon nehéz munkát találni. Még mielőtt valaki rákezdene, hogy ilyen is bezdeg, csak Magyarországon van, ki kell ábrándítsam. A nemzetközi helyzet épp így fokozódik. Sabrina a katalán Aprosex szervezet aktivistája, mexikói transznő, 11 éve él Barcelonában, és nagyon hasonló problémákkal találkozik. Transgender, you really don't have too many options in life. Employers think that you're going to be a kind of a conflictive part of the company because they have to choose about the bathroom or their dressing room. Megint mások az életkoruk miatt nem kapnak munkát. Az emlegetett felmérést kitöltők több mint 45%-a már elmúlt 35 éves. Közéjük tartozik Lulu is, akinek nyilván nem ez a valódi neve, de nem szeretné felfedni a személyazonosságát. Ő 40 éves már elmúlt, amikor a szexmunkába fogott, mert az eredeti szakmájában, a vendéglátásban egyáltalán nem kapott munkát. Több mint 100 helyre elküldtem az önéletrajzomat, nem kaptam sokszor választ sem, vendéglátós voltam egyébként, beszélek 2 nyelvet, a szakmában lehet azt mondani, hogy profi is vagyok, és nem kellettem. És aztán jött a nélkülözés. Egy hősugárzóval fűtöttünk, ami még nagyobb párát csinált, és a szekrény belső faláról töröltem a vizet, tehát a ruháink is abszolút használhatatlanná váltak már. Ha meg kimostam, akkor se száradt meg, mert bálott szaga volt, és azért egy majdnem 18 éves lány szégyelt elmenni az iskolába, mert hát büdös volt. Aztán jött, én katarzisnak nevezem, mert nem lehet szerintem másnak, amikor ótvaros lett a gyerekem, jobban mondva úgy kezdett, hogy kiütéses volt, viszketelt és vakarózott, elvittem orvoshoz, még az volt a szerencsé, hogy ismerős orvoshoz vittem, és ő mondta, hogy ótvaros, és bizony ettől a párás, dohos levegőtől lett az. És akkor, amikor ezt én ott meghallottam a doktornőtől, akkor én azt mondtam, hogy itt most azonnal elsüllyedek, vagy elájulok. Hirtelen vezérelt ötlet, elkezdtem keresgetni a hirdetéseket. Vannak olyanok is, akiknek volna más választási lehetősége, de nekik valamiért ez a munka fekszik.
Angelika, itt nevezzük Angelikának, például jól érzi magát a szexmunkában. Egyéni vállalkozást vezetek, rendes könyveléssel, adózással, mindennel. Tehát fizetsz adót? Így van. És ez akkor most már 7 éve. Hát igen. És te hogy érzed ebben magad? Teljesen jól, teljesen komfortos. Igaz, az a hétköznapi emberi életen felül van, mert egy teljesen másik életet viselek, de kényelmesebb, szabadabb vagyok. Az ő döntéseiket is tiszteletben kell tartanunk, az ő biztonságuk és az emberi jogaik ugyanolyan fontosak, mint bárki máséi. Az azonban sajnos igaz, hogy sokan más választás híján kötnek ki a szexpiacon, és ez még kiszolgáltatottabbá teszi őket. Erről beszél Lucas Stevenson, a Nemzetközi Szexmunkás Érdekvédő Szervezet, az ICRS-e munkatársa, francia szexmunkás, aki jelenleg Nagy-Britanniában él. The reason why people go into sex work is because of economic reason. For many, sex work is one of the rare options that's available to them, or it's an option that is better economically than other options that are available. And we're talking about prostitution in the context of rising economic inequality. It's like for example, in many Western countries with years of austerity, increasing gap between rich and poor. Sex work is an option that is a valid option for people, to make a living. When you sell sex, when you need to survive, you will do what you need to do. A Szexe 2017-es felmérése szerint a Magyarországon dolgozó szexmunkások felének van kiskorú gyereke. Sokuk számára ez az egyetlen pénzkereseti forma, amellyel fent tudják tartani a családjaikat és maguknál tartani a gyerekeiket. Nem jó kedvükben csinálják, mégis lépten nyomon bírságolják és zaklatják őket a rendőrök. Rendszeresen szabnak ki bírságot szexmunkásokra olyan mondva csinált indoklásokkal, mint például a szemetelés, kihívó felajánlkozás vagy gyalogos közlekedési szabályok megsértése. A nem létező türelmi zónákba persze nem tudnak bemenni a szexmunkások. Leggyakrabban mégis védett övezetben való felajánlkozás miatt szabnak ki rájuk bírságot. A legtöbb esetben a rendőrség maga jár el bírósági tárgyalás, védőügyvéd jelenléte, bizonyítékok becsatolása és tanúk meghallgatása nélkül. A szabálysértési eljárást felváltotta a csekkosztás. Aki vezetett már autót Magyarországon, vagy hallott már olyan emberről, aki látott már olyat, aki vezetett már autót, annak ismerős lehet ez a tendencia a trafipaxokkal kapcsolatban. A rendőrség bírságolással tölti az idejét rendfenntartás és bűnüldözés helyett. Ez egy hatékony gazdasági stratégia, szó se róla, azonban nagyon halvány kapcsolatot ápol azzal, amire a hatóság való volna. Bűnözőt nehéz lehet elkapni, mi meg ott állunk egész nap, kijön, aztán végzi a dolgát, hazamegy, ez nincs velünk probléma. Tiltott kijelgés többnyire, és van, amelyikben szemetelés van ráírva, meg úgy írta a csekkre a rendőr, hogy egyes számú főút mellett állok, holott nem is környék, hát az már nem hozzá tartozik. Kb. 4-5 millió pénzbírságom van, ami tiltott kijelgés miatt van. Azt mondták, hogy ez azért van, hogy az éves statisztika meglegyen. Az éves statisztika. Azért csinálják ezt. Gondolom számolják, hogy hány prostituált van, és ezért ha gondolnak egyet, akkor bevisznek valakit, és akkor elzárják. Úgyhogy ennyi történt. Nincs türelmi zóna, mert az önkormányzatok nem jelölték ki, de azért csak bírságol a rendőrség, sőt, egyes önkormányzatok újabb és újabb furmányos módokon igyekeznek kiebrudalni a lányokat, fiúkat a közterületekről. A 17. kerületben például a polgármester saját költségvetési keretéből spendírozott meg egy Szűz Máriát ábrázoló úti ikont, amelyet a görögkatolikus egyház fel is avatott, kifejezetten azért, hogy a kegyhelyre hivatkozva arrébb lehessen üldözni az ott dolgozókat. Ha kell, körbebástyázzuk magunkat úti ikonokkal, nem szeretnénk látni ilyen tevékenységet a 17. kerületben, mondta egy 2016 végi képviselőtestületi ülésen Ríz Levente polgármester, aki bizonyára nem értesült arról, hogy a mi asszonyunk egyébként jó barátságot ápolt egy prostituáltal, sőt, maga Jézus is meghitt viszonyban volt az érintett Mária Magdolnával. De ekkora törvénykezési lendület mellett kinek van ideje Bibliát olvasni? A rendőrség is kitesz magáért. Habár a szabálysértési törvény értelmében kiskorú gyermeket egyedül nevelő szülőt nem volna szabad elzárni, ettől azért még ugyanúgy beviszik őket, és ha esetleg kiderül, hogy ezt nem lett volna szabad, az eljáró rendőrt akkor sem kérik számon. Egyedül nevelem a 4 éves fiamat, és aki vigyázott rá, nem értesítették ki 72 óra alatt.
Hogyha ez nincs nálunk így tudomására véve, hogy én miből élek, akkor szerintem akár azt is ijette volna, hogy elraboltak az ufók, mert hogy senki nem értesítette ki, hogy én éppen a Gyorskötő utcai fogdába ülök. Persze nem csak 72 órára visznek be embereket az utcáról. Akinek felgyülemlenek a bírságai, mert nem tudja befizetni azokat, annak elzárásra változtatják a tartozását, így akár 2 évet is ülhet a fogdán. A Helsinki Bizottság rendészeti programvezetője Moldova Zsófia szerint a szabálysértési elzárás töltők között számottevő a szexmunkások aránya. És bár közöttük sok az egyedülálló szülő, sokan közülük ezt nem ismerik megmondani a büntetés végrehajtásnak, mert attól félnek, hogy elveszik tőlük a gyerekeiket, ha a gyermekvédelem megtudja, miből élnek. A Szexe beadványára az ombudsman évelején állást foglalt a kérdésben, nem szabad azért elvenni valakitől a gyermekét, mert szexmunkát végez. Legtöbben éppen a gyerekük eltartásáért csinálják ezt. A szexmunkásoknak azonban csak kisebbsége, nagyjából 1/10 dolgozik utcán. Magyarországon a többség lakásban árul szexet, és bár kevésbé vannak kitéve a rendőrök kénye kedvének, azért velük is sokszor visszaélnek. Családtagok, exek vagy mások gyakran éppen azzal tudnak zsarolni, hogy fel fogják dobni őket a gyermekvédelemnél, vagy a gyerekeik iskolájában, óvodájában. Ezen az alapon pénzt tudnak kicsikarni a gyerekes szexmunkásokból, akiknek nagyon kevés lehetősége van segítséget kérni. Hiába nincs jogalapja annak, hogy elvegyék tőlük a gyerekeiket, ettől ez még megtörténik, de az is épp elég nagy csapás, ha az iskolából kiutálják a szülőt és a gyereket. Többek között ezért is ragaszkodnak olyan rigorózusan a névtelenségükhöz, így Angelika is, aki még nem szült, de szeretne. Attól félek inkább majd az óviba vagy iskolában valaki megtudja, hogy mit dolgozik a nyuci, akkor mondjuk, hát hallottam olyan kolléginánál, aki az óviba behordta a gyereket, és a apuka valamelyik gyereknek azért nem mehet a gyerekére az óviba, mert hogy ilyen anyuka van az óviban. A prostitúciós törvény ráadásul tiltja a lakáskiadást szexmunka céljára, ezért nem csak a családjaik és az intézmények, de a főbérlőik előtt is titkolózni kényszerülnek. Ki lehessen adni albérletet ilyenre, és én a lakás tulajdonosát ne keverjem azzal veszélyben, aki így egy családos ember, ne kerüljön azzal veszélybe, hogy nekem kiadott egy lakást, és ha véletlen hozzám jön ellenőrzés, ő lebukik, akkor őre ki kell állni a bíróságon, mert ez nekem iszonyat kellemetlen. Ő azzal nem állott, nem szed tőlem több pénzt, rendesen albérletet fizetek, mintha megvennék bármit a boltba. Ő úgymond nem elősegíti, szegény azt se tudja, hogy mi van ott. Magyar törvények csak akkor teszik lehetővé a beltéri szexmunkát, ha a szexmunkás saját tulajdonában dolgozik. A legtöbb szexmunkás azonban, ha lenne saját lakása, nem is szexmunkából élne. Ha egy bérbeadó megtudja, hogy a bérlője szexmunkás, megemeli a bérleti díjat, vagy felmondja a szerződést, és elveszi az akár több havi kauciót. Ha a rendőrség értesíti az ingatlan tulajdonosát, az akkor köteles felmondani a bérleti szerződést. A szexmunkások között az a mondás járja, a rendőrnek szólunk utoljára. A lehető legrosszabbra számítanak, és van is miért. Se szeri, se szem az olyan eseteknek, mint amilyennel a Szexe Jogsegélyszolgálatának munkatársa, dr. Makó Klaudia találkozott. Friss esetünk, ez egy vidéki nagyvárosban történt, a lakáson dolgozott a szexmunkás. Ő csak erotikus masszást vállalt, tehát ő egyéb szolgáltatást nem szeretett volna bevállalni, de az egyik vendége ezt sérelmezte és elkezdte verni. Tehát nagyon súlyosan bántam, azt mi is láttuk, a sebeit kék-zöld folttal volt tele az egész testtel. Nagyon megverte a lányt, és közben a lánynak a barátja jött föl segíteni, ő fogta le ezt az elkövetőt, és azonnal bementek a rendőrségre feljelentést tenni. Kihívtuk a rendőrséget, és akkor utána mindjárt mondták, megtudták, hogy hol hirdetem magamat, és akkor mindjárt kinevettek, megmondták, hogy fent vannak a képeim, és akkor ez miatt megaláztak meg, hogy kinyitották a képeimet, meg le kellett vetnem a bugyimat is, mert mindent átnéztek, úgy keretettek, mint egy bűnözővel, mindent átnéztek, nadrágomatól, mindent átnéztek, és nevettek, és utána még sírtam. Aztán megmondták neki, 2-s állampolgár egyébként a lány, azt mondták neki, hogy ne merjen feljelentést tenni, mert különben még őt csukják le, ugyanis az a probléma azzal, amit ő csinál, amiből pénzt keres, hogy pénzt kér érte. Tehát ha ingyen csinálta volna, akkor nem lett volna belőle semmi probléma. Igen, ezt mondták a rendőrök, illetve még ilyet is mondtak, hogy akár az állampolgárságát is elveszítheti, hogyha ez kiderül, hogy ő szexmunkából él, tehát hogy egy ilyen képtelen
dolog volt az egész, és utána nem ismert feljelentést tenni, tehát csak a mi segítségünkkel tudott később elmenni a rendőrségre, és mi mondtuk ennek, hogy ilyen nincs, hogy az állampolgárságot valaki meg elveszik. A magyar jogszabálynak van egy csomó hibája, de a rendőrség még ennek a törvénynek sem felel meg. Egy rendőr igazából azt engedheti meg magának, amit a társadalmi klíma megenged neki, és hogyha biztosan tudja, hogy nem fogja megütni a bokáját a jogsértések miatt, akkor simán megcsinálhatja. Joggaranciák és ellátórendszer hiány tulajdonképpen bármit. De nem csak ők ellenségesek, hanem az igazságszolgáltatás is. A rendőrség úgy áll hozzá, hogy minden áron, ha csak egy kis lehetőséget lát rá, megbüntesse a szexmunkást, megbírságolja, bezárja. A bíróságon éppen tegnap volt egy tárgyalás, amikor várakoztam kint, és megjött a bíró, nem ismert föl az előző tárgyalásról, és csak kinézett, nem látta, hogy én leszek majd bent, és szólt a jegyzőkönyvvezetőjének, hogy a kurva nem jött el, és ez egy szabálysértési tárgyalás volt, de általános ez a tapasztalat. És ennél cifrább ügyek is vannak. Makó Klaudia egy 2017-es szabálysértési ügyben állt már úgy a bíró előtt, hogy a kezében volt a közokirat. A helyszín, ahol a védencét megbírságolták, nem védett terület, arról a kerület jegyzője leírta, hogy ott szabad prostitúcióra felajánlkozni. A bíró azonban nem hitt neki, hiába lobogtatta az ügyvéd az orra előtt a jogforrást, ehelyett telefonon felhívta a fővárosi önkormányzatot, hogy felvilágosítást kérjen. Na, a főváros illetékese szintén nem tudta, mi a stájszt, ezért ő meg felhívta Földi Ágnest, a Szexe elnökét, hogy ugyan mondaná meg hányadán állnak, azt a Földi Ágnest, aki az ügyvédnőt kiküldte az ügyben képviselni az ügyfelet. Földi vett egy nagy levegőt, nem káromkodott hangosan, szíves tájékoztatásban részesítette a főváros előadóját, az visszatelefonált a kérdéses bírónak, aki ezután már méltóztatott elolvasni és értelmezni a végig az asztalán fekvő jegyzői kinyilatkoztatást. A politikusaink úgy beszélnek az emberi jogokról, mintha az valamiféle luxus volna, amit Magyarország nem engedhet meg magának, mintha túltengene a jogérvényesítés a magyar hétköznapokban. Földi Ágnes, a Szexmunkások Érdekvédelmi Egyesületének elnöke éppen ellenkezőleg látja. Szerinte az Egyesület 2000-es alapítása óta jócskán romlottak a körülmények. Eltelt 17 év, és azt látom, hogy egyre rosszabb helyzetbe kerülnek a magyarországi szexmunkások és prostituáltak. A 2000-es évhez mérten ma sokkal rosszabb helyzetben vannak, mint akkor voltak. Mostanára bizonyosan mindenki reménytelennek érzi a helyzetet, és szeretné hosszában felvágni az ereit, vagy már régóta tervez átklikkelni olyan videókra, amikben lajhárok simogatnak cicákat, de kicsit még várjanak, vannak azért jó hírek is. A szexmunkahelyzet Magyarországon kétségbejtő és romlik, ez igaz, de van megoldás, és nem is olyan borzasztóan nehéz. Már azzal jelentős javulást lehetne elérni, ha a rendőrség méltóztatná betartani az érvényes, amúgy hibás jogszabályt. De ha ezt a törvényt valamelyest módosítanák, azzal mindjárt szuperszónikus magasságokba emelkedhetne a szexmunkások életszínvonala és biztonsága. A Szexmunkások Érdekvédelmi Egyesülete azt javasolja, hogy a türelmi zónák fogalma szűnjön meg. Hát végül is bagóztak az önkormányzatok kijelölni őket. Védett övezetek helyett arra lehetne fókuszálni, hogy emberhez méltó körülményeket biztosítsanak a szexmunkásoknak. Ennek egy fontos lépése volna, hogy lehessen szexmunka céljára lakást bérbe adni és venni. Így nem kényszerülnének illegalitásba, akiknek nincs saját ingatlanjuk, és sokkal kevésbé volnának zsarolhatóak. Ezek az intézkedések azonnal javítanának a helyzeten, és egy huncut fillérbe nem kerülnének. Annál inkább kellene foglalkozni a szociális és egészségügyi ellátórendszerrel. Nagyon sok fejlesztés, forrás és politikai akarat, pénz, paripa, fegyver szükséges ahhoz, hogy az áldozatvédelmet, a gyermekvédelmet, a családvédelmet arra a szintre hozzuk, hogy valóban segítsék az állampolgárokat, és ne pusztán csendőrködjenek felettünk. Szükség volna értelmes foglalkoztatáspolitikára, sőt, lakáspolitikára is, mivel sokan közelébe sem kerülnének eleve a szexmunkának, ha nem volna átfogó lakhatási válság Magyarországon, azaz nem kéne a gatyájukat is kifizetniük egy albérletért. Nagyon fontos, hogy a szexmunkások a lehető legmagasabb szintű egészségügyi ellátáshoz jussanak hozzá. A szexmunkások jóval tudatosabbak, mint az átlag állampolgár, és ők azok, akik megállíthatják az amúgy újra terjedő nemi járványokat. Európában tarol a tripper, a szifilisz, a HIV-fertőzés, és ezeknek a megfékezésében fontos partnerek lehetnek azok, akik pénzért szexelnek, és éppen a szakmájuk miatt
tájékozottabbak és rutinosabbak másoknál a védekezés terén. Persze a rendőrségnek sem kellene unalmában lerágnia a körmét. A szexmunkások céltalan és jogtalan vegzálása helyett ideje volna a szervezett bűnözés felszámolásával foglalkozniuk. Egy ilyen nagy és erős testület számára amúgy is méltatlan, hogy mindig a leggyengébb, alávetett helyzetben lévő embereket zaklatja. Ha végre nekilátnak majd a futtatók, emberkereskedők, stricik és zsarolók között szétcsapni, akkor egy szép nap talán majd képesek leszünk annak tekinteni őket, aminek mutatkozni szeretnének. A rend őreinek. És ti, akik végignéztétek ezt a filmet, örök dicsőség, és szeretnétek valamit segíteni, vagy legalábbis képben maradni, akkor először is lájkoljátok a Szexmunkások Érdekvédelmi Egyesülete Facebook oldalát, utána pedig nézzétek meg a leírásban lévő linkeket, mert sok-sok interjút találtok azokkal az emberekkel, akik ebben a filmben is szerepeltek, és még egy csomó érdekes dolgot.